utolsó sorban következik az elsősök bemutatkozó műsora, amire már mindannyian nagyon kíváncsiak vagyunk. Fogadjátok őket szeretettel! Éget panelakások és lúzer formáját zavarhatják meg a színűségeket. Ez az RTL kiadójának Tanácsnyi kiadása. A TV2 egyik munkatársával való incidense után Győzi Kétmos testisértéssel vádolja a rendőrség. Egy apró falucskában tett látogatása során a földre tepelt egy idős helybéli nő, aki a szenttanúk elmondása alapján egy mátra-aljai népszokáshoz hűen szerette volna köszönteni a showman, aki igen hevesen reagálta a gesztusra. A következő bejátszásokban riportereink rekonstruálják az esetet, mely a nyugalom megzavarására alkalmas képsorokat is tartalmazhat. Mátra alján, falu szélén lakik az én öreg néni. Melegszívű, okos derék, mellemint a malomkerék. Győzi kécske, setes uta, nem túl okos, nem is buta. Addig jár a korsó útra, rátévedt a celebúra. Arra vallag öreg néne, virágszálat nyújt feléne. Győzi sátán képét tölti. Milyen ról kezd? Így üvöltött. A pipacsot mondta, te rednek? Mit háplatyóz? Szandíkodra nem kellene, és válaszol és elegyedek. Győzikétől verisztresöl, akkora tűt, hogy elesett. És lő. Nénék, mint a bomba, zúg a földre azon nyomra. Vérnyomását rögtön mérték, nulla volt, nem nagy érték. Mátra alján falu szélén halt meg az én öreg néni. Győzikét meg pekhes gyermek elvitték a helyszerre. Rácsok mögött szem sóvár, rácsán kenyér, víz, meg sóvár. Szegényt nem sajnálja senki. Szelep vagyok, mentsetek ki! Tele vannak a bevásárlóközpontok, parkolóhelyet is alig találni. Nem csak ajándékokat, hanem rengeteg ételt is vásárolnak az emberek. Idén rendkívül keresett árucikknek számítanak a LED TV-k, az okostelefonok, a kisebbek számára pedig a gyerekjátékok, ám az olyan klasszikus sem maradhat le az ünnepi asztalról, mint például a szaloncukrot. Főhíreink néhány mondatban. An apartment has burnt out thanks to a forgotten can. Adták a szorongértékét ki egy társas házrakás. Egy egyedül élő idős nő megnyitotta a gyertyákat, ezután elaludt. A szomszédok, amikor meglátták a füstöt, azonnal hívták a tűzoltókat. A nő sokkot kapott, a központi szellőző rendszer pedig eltűnődött, de Mikulás képtelen behatolni és megajándékozni a panelházból. Megtalálták a világ legidősebb emberét, az eddigi rekorder Leandra Becerra Robreras, aki augusztusban töltötte be 126. életévét, de 800-nál is több száz éves, vagy még annál is idősebb emberét Okinawa szigetén, Japánban. Okinavának jó a levegője, a szigetlakók pedig egészségesen élnek. Főként halat, zöldséget, gyümölcsöt, sasmit, mikrusismit, asdasutatot és idaki ösöljaki vesznek piratati patajakival. Komédiába élő jelenetet rögzített egy kis Marsalai volt kamerája. Fiatal tolvajok teljes lábával próbáltak meg felülni egy biciklire. A biztonsági kamera felvételein jól látni, ahogy a két tolvaj levágja a
beeslelnek. Utána az egyikük tekerni kezd a biciklivel, amire a másik megmutató. De akkor távol a bicikli után. Ez volt már a híradó, ám nem menjenek messzire, ugyanis következik az időjárás. Mi pedig kellemes karácsonyi ünnepeket és boldog új évet kívánok. Köszönjük a figyelmüket, harcolnál!